Hát sziasztok! Elértünk egy igazán fontos részhez, a szabályismertetéshez. Szögezzük le az alapokat. 12 perc, 2x12 perc, 2 félidő, ezek lesznek a mérkőzések hosszai. Annyi kérésünk van mindenféleképpen, hiszen a meccs kezdést a kőpapírollóval fogjuk eldönteni, hogy a csapatkapitányok minden esetben legyenek megjelölve a csapatba, hogy a bíróknak ne kelljen keresnie, hogy kinek kell oda mennie, eldönteni, hogy ki kezdi a mérkőzést. Ugyanúgy, mint tavaly, így nem lehet rajtad a pályán, csak megfordítva. Így. Továbbá, rövidnadrágban, ilyen utcai rövidnadrágban, zsebes rövidnadrágban nem lehetsz, hogy ne tudjon beleakadni senkinek semmije. Repülőrajt. Repülőrajt ugyanúgy lehetséges, ahogy tavaly. Egy támadó játékos mozoghat snap előtt a loss irányába. Stim, stim, stim. Beszéljünk a blitzről. Szabály szerint blitzelni az az ember mehet, aki föltartja a kezét. Hogy pontosabbak legyünk, annak az embernek kell utat biztosítani, szabad utat biztosítani, aki föltartja a kezét. 5 yardról vagy 5 yard mögül bár akárhány játékos, bár akárhány védőjátékos blitzelhet, de aki föltartja a kezét, neki szabad utat kell biztosítani. Ez azt jelenti, ha itt van a center, itt van 5 yardon a blitzelő játékos, aki föltartja a kezét, és ő egyenesen fut be az irányítóra, ő a center, fut be az irányítóra, akkor neki az irányító felé vezető úton szabad utat kell biztosítania a centernek. Ez azt jelenti, hogy a centernek ki kell térni előle. Tehát ha fut egyenesen a védő, akkor a center nem futhat egyenesen, hanem ki kell kerülnie. Abban az esetben, ha nem tökéletesen felé fut, hanem oldalról próbálja megkerülni, akkor sem akadályozhatja az útjában, nem állhat elé, ki kell kerülnie. De csak azt a blitzelő játékost, aki föltartotta a play előtt a kezét. Remélem érthető. Ha nem érthető, írjátok meg kommentbe, és elmondom újra, sokkal érthetetlenebbül.